Mына киіз үйді қараңыздар қандай әдемі. Кішкентай ғана. Бір бөлмелі пәтер. Бұл жаңа не ғой енді. Заттардың жинап қоятын жер. Қандай әдемі. Ай балта. Балтаны машарт тілінде де балта деп атайды. Неше түрлі қару жарақтар. Бір кісіге демалуға қандай жақсы. Ó, jó napot! Jó napot! Kívánok! Oké, csak először merjek. Осы құрылтай біткенше осы жерде осылай киіз үйді қойып жатады жергілікті халық. Жергілікті халық онда жаңағы басқа қаладан, басқа ауылдардан келгендер. Бұл жерде жаңағы маңайдағы Румынияда тұратын, Словакия, Словения, Сербияда тұратын мажарлар бәрі жиналады осы жерге. Széles abból vizet ittam, énes abból vizet ittam. Mennyi a dombra? Szeretőmtől elbúcsúztam, szeretőmtől elbúcsúztam. S úgy elbúcsúztam szegénytől, úgy elbúcsúztam szegénytől, mint az elmúlt esztendőtől, mint az elmúlt esztendőtől. Pusztinai nagyhegy alatt, pusztinai nagyhegy alatt, sem szép legény kaszázabot, egy szép legény kaszázabot. S kaszály zabot, ne bablencsét, kaszály zabot, ne bablencsét. Szeres le, jaj, ne menjecskét, szeres le, jaj, ne menjecskét. Meré menjecskét szerettem, meré menjecskét szerettem. Világimót elvesztettem, világimót elvesztettem. Én is köszönöm. Ez nagy. Lehet így a hangulatom.